Na most már mehetsz, beszélgethetsz, nézd. Hát mi? Hát azért. Beszélget a telefon is? Hát nem, te. Most filmez. Filmet? Hát. És akkor mit teszed a tévébe, és nézed otthon? Hát beteszem a kalkulátorba, és már nézem. Igen, de mondom, imprimantád van, hogy csinálj egy fényképet. Imprimanta? Ha? Kell vegyek, 1,5 millió. És akkor tudsz csinálni képet? Hát. Megmondod, no, csináltam 50 pozíciót a lakodalomra, ennyi. Hát képet, xerox, minden. Jól van, na ne izé, mert... Mi? Jól van, hogy elég, nem még filmezni. Hát még No, te engedj nem. meg, nézzük szem, mit... Hát azt mondom, állj meg. Ne. Próbáljuk meg. Itthon van, de ne döngesse a kaput. Karébály. Karébályom néni. Soha. Nézzem meg a nyárat. Nézze. Na, ja, hál' Isten, még emlékszel. Hát, hogy lehet látni. Hát nem hiszem, nem látott. Hát látom, de nem látszik itt Mi? a süt a nap olyan jól. Mi? Nem látunk? Benne a házban. Hogy te ne nézd meg? Hát ezt, látni nem látom, de nem, csak nem olyan klár, nem? Hogy? Az igen, akkor nem látsz jó. Hát ne. Ennél klárabb vagyok. Hát de benne csak és jobban látod, mint kün. Hogy te? Hát csak úgy látsz. Nem hiszem, hé. Hát ne takard el, majd nem látsz. Ah. Ha úgy nézed De menj a... abba felé, benne megy a nap süt se Ha, azért. hogy nézed a televízort, nem... Hogy? Elrontod a szemed? Mit rontok el? A szemedet? Elrontod a lófasz, nincs semmi baj. Ha. Mivel roncsod? No. Hát én már meg vagyok szokva le. Hát no. Olyant vettél? Hát nem te, ha akar, hát milyent akarsz venni? De látod, nekem egy ilyen kéne. Mi? Írja az órát és rajta. Hát hogy? Hogy hány az óra most? Ha, Ott a sorokban. Odaadnám Titinek, megmondom, hogy tudom. Je 2 per noaptea, se vede? Cum să nu-l reclam când joacă fotbal noaptea? de ki? Hát Ki kik? az? Hát megkezdik a kölykek. Az ilyen kicsikik a 10 évesek, aztán jönnek mint fennél. És utána már oda jut, hogy játszik Ázes, Misú és Csabika a szőrös tökűek. Na. Érted? Hát mit csinálok? Rakják fel a csatornát? Hát én honnan tudom. Tegnap előtt mi ezt csináltunk összeállást. Hát nem igen hamar ágyásod. A hagymának, nem, a hagymának, a salátának, a fokhagymának, a hagymának. Salátát tettünk és ízét. Gata, ne? Gyertek nálunk. Akkor ilyen kellene, lássa, lefilmezem, és azt megmutatom Titinek, ne? Nem veszekedés. Megmutatom, ne? Pacca! Jól van, jól. Elkérem, nem tudom melyiknek ez van itt a szomszédban, és elkérem, és reggel felviszem, és megindítsa. Csak meg kell mutassák, hogy jól, melyik gombot kell megnyomja. Ha? Hát? Csak egy gombot kell megnyomni? Hát béke menj a izébe, a memória, a menüba, Nem, sú. nem, bé. Hát le kell írni. Ó. Kiülök oda az ablaknál, szépen leveszem, és megindítom. És Jani? Hát csak annyi volt, hogy fotbalozt? Hát annyi, hogy hát neked nem konvenál, hogy csirikoljanak az ablakod alatt 6 órától 12. He? És veszekedjenek, és fotbalozom. Hát te tudsz aludni? Hát. Mondja meg,